van, ülünk, osztván. Vannak-e ismerősök a hajdunánásiak között? Igen, vannak. Egy osztály, akinél mi voltunk tavaly, a mi osztályunk, és akkor is így a teremtés hetével kapcsolatban mentünk oda. Mi egy egynapos kirándulást tettünk hajdunálásra, és nagyon jól éreztük magunkat, nagyon összebarátkoztunk, és Várod-e már a találkozást velük? hát én már nagyon várom, nagyon kíváncsi vagyok, hogy mennyit változtak ők is, és remélem, hogy itt is ők olyan jól fogják magukat érezni, mint mi ott éreztünk. Ami a lényeges, a jó hegypatak és a vörösvízű bányától eredő patakoknak a találkozásánál vagyunk, és akkor megint ugye a víz. Láthatod a víznek a építő, romboló munkáját.